A jó öreg kút. A jó öreg kút csendesen osztja vizét, így telik minden napja. Áldott élet ez, fontolgatom, csak adni, adni minden napon. Ilyen kutták ellene lennem, csak adni teljes életemben. Mindig csak adni? Ez terhet is jelenthet. Jó kút, nem érzed ezt a terhet? Belenézek, tükre rám ragyog. De hiszen a forrás nem én vagyok. Árad belém, csak továbbadom. Vidáman, csendesen és szabadon. Hadd éljek ilyen kút életet. Osszak áldást és sok-sok szeretetet. Nem az enyém, Istentől kapom. Egyszerűen csak továbbadom.